például Vízkeleti úrtól. És még a Vízkeleti urat keresnénk, a Vízkeleti Szabolcsot. Nem tudom, hogy ő. Nincs most itt ő? Ő itt dolgozik, a Vízkeleti úr, nem? Köszönöm. A másik egységben. Az hol van az a másik egység? Az a Nefelejts utca 9, de szerintem ott már sincs. nem. Ott sincs? Érdekes lenne. De nem foglak nyilatkozni ott se. Jó, világos, csak ha éppen a Vízkeleti urat megtalálnánk. Vízkeleti úrnak azért lehet fontos szerepe a taktoborzásban, mert ő amellett, hogy a foglalkoztatóban dolgozik, az MSZP-ben politizál és szervez. Képzelhetik hogyan, ha egy tévéstábnak is képes hazudni. Negyed óra leforgása alatt ugyanis néhány árulkodó jelnek köszönhetően rájövök, hogy átvert. És visszamegyünk hozzá. Hát nem tudtuk letagadni magunkat, de nem mondhatunk semmit. Hát de le tudták tagadni magukat, mert ön a Vízkeleti úr. Igen, azért mondom, hogy csak... Hát de hát azért ne vicceljen, uram, adok egy névjegykártyát, hát azért ez elég kellemetlen dolog, hogy letagadja magát.